Üdvözlök minden kedves nézőt! A mai napon végre bemutathatom másfél évnyi kemény munka gyümölcsét, egy karmolós játékot. Ez a projekt feleségemnek készült, mivel imádja ezeket a gépeket. Na persze a szép dolgokat is szereti, és mint az látható, legalábbis szerintem elég szép lett, úgyhogy sejthetitek, hogy kimatricázta. Hát nem én. Ez a projekt is úgy indult, mint a legtöbb projektem, hogy minél több mindent én tervezek és rakok össze. De mint azt végül látni fogjátok, ez nem így lett. Ha figyelembe veszem, hogy az olcsó CNC-sé csomaggal mennyi bajom volt, akkor azt hiszem igazzá válik a magyar mondás, mely szerint olcsó húsnak híg a leve, de kezdjük az elején. Miután feleségemmel kitaláltuk, hogy nagyjából mekkora is legyen a gép, neki láttam a tervezésnek. Összességében 3 részre bonthatjuk a szerkezetet. Mechanika, elektronika és szoftver. Mechanikai szempontból nagyrészt fából, aluprofilokból és plexiből készült el a karmolós játék. Ekkora dolgot azért drága lett volna teljes mértékben 3D nyomtatni. Ennek ellenére, ahol könnyebb volt, illetve jobban megérte, ott 3D nyomtatással készültek el alkatrészek. Ezeknek a modelljét majd a leírásban megtaláljátok. Ezen kívül nagyrészt az Obiból rendeltem a fa alapanyagokat, mivel itt volt kiírva azt, hogy mennyibe kerül egy-egy vágás, és nem nagyon akartam foglalkozni árajánlatok bekérésével, illetve a Kax Tools-tól rendeltem sok mindent, mivel nagyon sok alkatrész itt alapból elérhető volt az alap elképzelésemhez. Akit érdekel egyébként, egy táblázatban összegyűjtöttem, hogy mi mindent használtam föl, így ha valaki le akarja utánozni, akkor egy bevásárló listát talál a leírásban. Az elején sokat gondolkoztam, hogy az elektronikát a gép aljára vagy a tetejére tegyem el, és mivel rájöttem, hogy a szerelhetőség szempont lesz a fejlesztés alatt, ezért végül a gép tetejére raktam. Mint látjátok, a gép azért elég magas, így a teteje könnyen hozzáférhető volt a számomra. Eredetileg egy Uno és CNC Shield köré kezdtem el építkezni, mivel láttam egy olcsó ajánlatot 4 léptetőmotorral, az Unoval, a Shield-el és stepper driverekkel, de így már nem igazán volt hely külső inputoknak, ezért beterveztem egy vezérlő nanót, ami megkapta a joystick inputokat és irányította a ledeket, illetve a karom nyitását és zárását. Aztán később, amikor elkezdtem zenét csinálni, akkor rájöttem, hogy nincs kedvem a zenének az időzítésével játszani, és a teljes zenevezérlést kiszerveztem egy külön nanóra. Időközben megtanultam, hogy az LM338 chip, ami egy lineáris regulátor, az nem egészen arra való, mint amire én eredetileg gondoltam. Legalábbra is a tény, hogy 2 is kigyújtottam belőle, erre enged következtetni. Így ehelyett az 5 voltos ágon végül egy sima DC-DC konvertert használtam, de a 12 voltos ágon egyébként meghagytam ezt az LM338-at, mivel ezen az ágon elég kevés áram folyik. Sok-sok kínlódás után végül az olcsó Uno és CNC Shieldet, illetve a drivereket is lecseréltem egy nanóra és 3 TB6600-as léptetőmotor meghajtó modulra. A motiváció mögött az volt, hogy az étengely elég lassú volt 1 amperrel, amit az A4988 megbízhatóan tud teljesíteni. Ezt először egy DRV8825-re cseréltem, azonban egyrészt ez sem volt elég gyors, másrészt maga az összeállítás elég gyakran haldokolt. Gyakoriak voltak a véletlenszerű újraindulások, illetve folyamatosan problémák voltak bármivel, aminek az időzítőhöz köze van. Ugye például a léptetőmotorok pulzáltatásához, ami egy elég időérzékeny feladat, ott nem igazán megengedhető az, hogy nem működik a timer.
illetve próbálgattam bármilyen egyszerűbb időzítős feladatot megvalósítani az Unón, de ezek nem igazán mentek. Azt már nem fogom megtudni, hogy eredetileg volt-e gond a chippel, vagy akkor ment valami tönkre, amikor esetleg túlfeszültséget kapott az egyik elem 33.8-nak a kiégésénél. De amint lecseréltem az Unót, gyakorlatilag minden problémám megszűnt, így az eredeti olcsó setupból végül csak 2 léptető motort használtam föl, mivel végső soron a Z-tengen a karmot ez a motor nem bírta volna el. Eredetileg a karmot is 3D nyomtatni akartam, és végül készült is 2 darab verzió, de rá kellett jönnöm, hogy az elektromágnes, amit rendeltem, az nem igazán ilyen dolgokra való. Persze azóta már találtam ilyen munkahengerszerű elektromágnest, amivel egyébként megoldható lenne egy ilyen házi verzió elkészítése is, de időközben rendeltem egy karmot Kínából, aminek azért van súlya rendesen. Így egy sima olyan méretű léptetőmotor, ami az eredeti csomagban volt, az a gravitációval szemben nem igazán tudta volna megmozdítani ezt a kínai karmot, mint ahogy azt majd látjátok is. Úgyhogy elkezdtem áttételt keresgélni hozzá, de végül egyben olcsóbb volt megvenni egy ilyen motort. Egyelőre még nem tartok ott, hogy rendesen előre megtervezek egy szoftvert, de azért még nincs minden veszve, ugyanis már voltak elképzeléseim, és ezúttal nem dur-bele-bum módjára álltam neki a szoftver megírásának. Igyekeztem például objektorientáltan megközelíteni a feladatot, hogyha módosítani kell apróságokat, akkor ne kelljen ugyanazt megcsinálni több helyen. Illetve úgynevezett state machine-okat alkalmaztam, hogy könnyebb legyen debuggolni a kódot. Egyébként könnyebb is volt sokkal így. Mivel 3 külön nanoról beszélünk, ezért a feladat jelentős része az volt, hogy megoldjam a kommunikációt, ami i4z-n zajlik, és én személy szerint nagyon elégedett vagyok a végeredménnyel. Akit érdekel, az a leírásban megtalálja a GitHub linket a kódhoz, illetve a kódokhoz. Nos, jelenleg így állunk. Ugye ezekben a rövidebb aluprofilokban ment a 2 darab menetmetszés erre az oldalára, illetve erre az oldalára. Ebbe az oldalába jött egy menetes szár, amit belecsavartam az aluprofilba tövig, majd az aluprofilból kilógó menetes szárral együtt belecsavartam ebbe az előfút furatba, ami egyébként egy 4-es furat, az M5-ös menetes szárral megáldott aluprofil darabunkat. Aztán a másik oldalát pedig egy sima M5-ös hengeres fejű csavarral rögzítettem. Így ez a sín egész stabilan áll. És akkor a koncepció, ott van ugye a lineáris csapágyunk. Itt lesz a keresztrúd. Oda még jön egy 3D nyomtatott cucc, ide pedig jön egy kocsi, és ez az irányú mozgás így meg is lesz valósítva. Hát haladunk, mint az látható, szíjhajtással fog menni, lássuk kézitekeréssel. Működés közben. Jó, kézzel kicsit nehéz tekerni, de mozog. Nos, a harmadik karmot nem raktam még föl, de van egy kis probléma. Ez maga a mechanika része, ez jól működik, bár akárhogy számolgattam, hogyha kb. 5 mm-ről még be tudja vonzani a mágnes az alsó hengert, ez attól viszont sokkal nagyobb kitérés.
bár nagyon jól néz ki, meg nagyon meg akartam csinálni, ebből lehet, hogy az lesz, hogy rendelünk egy erre specializálódott alkatrészt. Azért végül nem bírtam megállni, hogy ne tegyem össze. Elszórakozgattam vele, sajnos csak azért, mert összeraktam. Még nem kezdett el úgy működni, ahogy az elvárt lett volna. Viszont vannak itt más gondok is, amiket azért egy másik nyomtatással, ez már nyilván nem az első verzió, amit most mutatok, ez a második vagy a harmadik, viszont itt ezek így repednek, úgyhogy ez a csavart használók tengelynek megoldás sem feltétlenül a legjobb. Ezt még mondjuk nyomtatással meg lehetne oldani, nagyobbal, meg vastagabbal, de most már kezdek afelé eltérni, hogy akkor inkább rendelek. Nos, egész hamar megjött az új karom, viszont egész vékony drótokkal érkezett. Természetesen Kínából jött, úgyhogy mindenféle adat nélkül van. Lássuk, hogyha bekapcsolom az elektromágnest. Jó. 12 volttal 0,6 ampert vesz föl kb. Mint az látható. Nem tudom, hogy ez mennyire melegszik, mert nem látok rá a tekercsre. Nos, a komolyabb plüssöket viszont természetesen csak nagyobb feszültséggel fogja meg. Ez most 24 volt, 1,2 amper környékén mozog, majdnem 30 watt, de így biztosan fogja. Na, nem soká bekötöm a tápot igazi, éles 230 voltos feszültségbe. Izgulok, de az első öröm már megvan. Az ott világít. Mondjuk a videófelvétele olyan, mintha kicsit villogna. Valóságban nem ilyen. Nos, én ugye már tanulok a múlt hibáiból, úgyhogy ezért valamennyire letesztelem az áramkört, mire összeforrasztom, de nem egyben az egészet, hanem most így részenként tervezem. Ez most a feszültség szabályozó tesztje. 24 voltot mindjárt rákapcsoljuk. Aztán lemérjük, hogy mit ad. Már egy kondenzátort is odaraktam, hogy szebb legyen az eredmény. Nos, és nagyon szépen 5,0304 voltot ad.
Egyébként kondenzátor nélkül olyan 4,6 volt körül volt. Gondolom nagyon ugrált, meg ehhez a szabályozóhoz, ha jól emlékszem, amúgy is azt írják, hogy nagyon javasolnak mellé egy töltőkondit, és amikor lekapcsoltam, úgy meg 5 volt fölé ugrott, azt meg nem akarjuk, úgyhogy így most jól működik. Készül az irányító doboz. Ez jelenleg ragasztásos technikával van összeállítva. A külső falak, ez a 4, már össze vannak ragasztva, azért nem nevezném a világ legstabilabb kötésének. Most bekerült az alsó része a doboznak, és erre kentem ilyen ragasztó csíkokat, amiket aztán így papírral így jó betömködtem a rések közé. Azért jelenleg most azt tervezem, hogy majd nyomtatok pár 3D sarokelemet, és akkor azokat is összeragasztózom, és akkor az talán ad neki egy plusz stabilitást. A feleségem, a megrendelő, azóta bematricázta a dobozt, és belekerült a zsanér is. De ilyen magasságban nyílik, ez egy kicsit úgy volt tervezve, hogy ma jobban nyílik, de igaziból a célnak így is megfelel. Ugye már bekerültek a 3D nyomtatott elemek is, amik biztosítják, hogy így maradjon a doboz. Ott van hátul a furat. Jelenleg a zsanérnak van egy kis játéka, amire eddig nem gondoltam. Itt egyébként nagyon látványosan látszódik. Ez nem a ragasztó adja meg magát, hanem a zsanérnak a játéka, ekkora távolságon már ennyire látszódik. Úgy is terveztem, hogy majd ide is nyomtatok valamit, nagyjából ide, illetve ide föntre. Valami mágneses cuccra gondoltam, ami megakadályozná majd azt, hogy nagyon könnyen ki lehessen nyitni. De így akkor valami olyat is nyomtatok ide, ami így ezt a játék mozgást megakadályozza. Arra számítok, hogy minden motor tesz egy fordulatot valamelyik irányba, majd 3,5 másodperccel később a másik irányba, és ez fog ismétlődni. Én itt most nagyon izgulok, mindjárt bekapcsolom, készen vagyok arra, hogy lekapcsoljam, már átolvastuk a tűzoltó készüléknek a használati utasítását újonnan, hogy friss legyen minden, ha kell. Én izgulok eléggé. Na, én itt figyelem az elektronikát, és nyugodtan szóljál, hogyha úgy látod, hogy valamelyik motor nagyon túlment ott, ahol nem kéne. Vagy rángatja valamelyik kábelt, mert még a kábelek nem teljesen jó. 3, 2, 1. Ő is megkapja a 24 voltot. Feltehetően az 5 volt nem érkezik. Lássuk. Akkor azt mondja, hogy a Grand az itt is jó. Neki pedig ezt a részét is lehet mérni. Aha, ott nem történt semmi. Az 12, az rendben van. Ez 0. Ez az IC lehet, hogy meghalt. 3, 2, 1. Semmi, az Arduino már világít. Rányomok a resetre. És semmi. Várjál, lehet, hogy nincs engedélyező. 4,9. Ez is lehet, hogy aktívló. Mindjárt megnézzük, hogy a másikra adjuk. Most mit nézzek? Ráállítsam már, vagy még ne? Nem, még mehet. Azt mondtad, vegyük föl. Most nem csinálok semmit. Aha. A izé forog, vagy másik megy?
Forog. Forog. Nem volt bekapcsolva. Beszerelésre került a DC-DC konverter. Na, most össze is kötöttem a két boardot. Mindegyik fel van flashelve. Most meglátjuk, hogy működik. A limiterek még nincsenek bekötve, de most úgyis csak kézi vezérlés van. Ha valami blagul akarna elsülni, akkor úgyis gyorsan lekapcsoljuk. Kicsit izgulok, mert a kettő még együtt így nem volt bekötve. Úgyhogy lássuk. Lehet, hogy meg fognak indulni a motorok is hirtelen, aminek hangja van. Jó, az világít. Az is világít. 4,98 volt. Most elkérem a segédemtől a kamerát, és egy kicsit döntsd balra a kart. Na, valami hang van. Megy balra. Lassan. Megy lassan? Innen addig. Jó, most jobbra. Jó, ezen majd még mindenképpen módosítani kell. Most előre. Most csak nagyon kevés lépésre van állítva a motor egyébként, és folyamatosan meg van szakítva a jel, azért ad ki ilyen szaggatós hangot. Tehát ez úgymond jelenleg ez most a normális működés. Nem megy hátra. Hátra Mind a kettővel előre jön. Mi? Ja, az programhiba lesz akkor, de ez jó, hogy kiderült. Nos, hosszú-hosszú idő után végre sikerült elérni, hogy az e-négyzetszés kommunikációjú zene is működjön, bár most a teszt során nem azzal megy, de kijavítottam a végzetes elírásokat a kódban. Hallgassuk. Ez jó. Működik? Aha, mert most hallod, itt odébb jövök, és most nyomom ugyanabba az irányba, és már nem próbálja hajtani a motor. És most lássuk élőben, mi hogy működik. Először bekapcsolom a gépet. Itt hátul. A legelején ez kicsit lejjebb jön, mert egy probléma még van a hardware-rel, amit nem tudtam megoldani sajnos, de ez jelzi, hogy újraindult a gép. Ugye most sárga fények vannak, ez azt jelenti, hogy meg kell keresnünk a legfelső pozíciót, mivel ugye nincsenek limiterek az Z-tengelyen, és ezt egy gombnyomással nyugtázzuk, hogy megvan a fönti pozíció. Átváltott kék fényre, most mehetünk lefelé. Most megmondjuk a gépnek, hogy milyen mélyre szeretnénk leengedni a karmot. Hát most kb. Ez a mélység nekem megfelelő lesz, és majd zeneváltás is lesz, hogyha befejeződött a kalibrálás. Most ilyen fehér fényszerűségnek látszódik, de ilyen nagyon halvány színek vannak a ledeknek, amik kicsit változnak bizonyos időközönként. És akkor, mint egy rendes játéknál, a karral irányítjuk a karmot. És én megpróbálom kifogni most a hátsó padlónál. Ugye ismét zeneváltás.
megérkezett a home pozícióba, kapcsolta két limiter, úgyhogy itt el is engedte a nyereményünket, egy padlizsán. Összességében elégedett vagyok a végeredménnyel. Sokat tanultam mind programozásügyileg, mind elektronikában, és a fizikai építő skilljeim is, mint például a fűrészelés, valószínűleg azért fejlődött. Egy-két apróbb hiba így is van a végleges verzióban, amit később talán kijavítok. Például az, hogy a motorvezérlő néha reszetel. Ezt nem tudtam megállapítani végül, hogy miért történik, de végül csináltam egy olyan patchet, hogyha egy ilyen reset történik, akkor a fő vezérlő nano is reseteli magát, így az egész rendszer újraindul, és a játékos tudja, hogy akkor most újra kalibrálni kell. Illetve van egy olyan probléma, hogy a tekercselő csigának a peremén néha megcsúszik a tekercselőkötél, és egy nagyobb peremmel ez valószínűleg megoldható. Miket csinálnék másképp most? Például kihagynám a problémát okozó lépéseket, valószínűleg jelentősen rövidülne a gyártási idő, illetve nagy valószínűséggel az 5 voltos DC-DC konverter helyett egy 5 voltos tápot használnék a mostani fejemmel már, hiszen nagyon sok problémám volt ebből, és nagyon gyakran aggódtam rajta, hogy most megint elfüstül a rendszer majd. Viszont, hogyha lenne egy 5 voltos táv benne, akkor ugye a 12 voltot azt egy sima boost konverterrel biztosítanám, viszont a 24-eset lehet, hogy egy nagyobbra cserélném, mert miután AliExpressen rákérdeztem a beszállítónál, hogy mégis milyen feszültséget javasol a karomhoz, ott végül azt a választ kaptam, hogy 48 voltot, és ugye jelenleg 24 voltról megy. Így is egész jól működik egyébként, legalábbis én elégedett vagyok vele. Illetve, amin még lehetne változtatni, az az, hogy a 3 darab nano helyett valószínűleg, ha nagyon kimaxoljuk a dolgokat, egy darab is elég lehet, hogyha a zenét például kiszervezzük egy külön modulra, illetve, hogyha egy nanonak több lábát használjuk föl motorvezérlésre és a joysticktól a jelek beérkezésére. De ugye eredetileg én ezt egy CNC shield-el kezdtem el megoldani, ezért lett végül így, ahogy. És hát szeretném megköszönni, hogy végignéztétek a videót. Hogyha tetszett, akkor írjatok valamit azért kommentben, vagy hogyha van kérdés, akkor szintén a leírásban a legtöbb adatot meg fogjátok találni. Köszönöm a figyelmet!